Szép napot mindenkinek, innen a őszvégi Zagyvárról. Már a növényzet még nem tűnt el, de gondoltam, mondom, lejövök itt a jó idő véget, megnézni, hogy mi van itt most ténylegesen, itt még az Zagyvárban. Volt most már pár beütő hideg, és pár, nem azt mondom, hogy fagy közeli állapot, de igazán hideg este, és itt már a sügerek mellett szerintem a csukáknak is meg kéne, hogy induljanak. Peca lényege most is, mint a múltkor. Ennek a 3 csalinak a tesztje lesz, mint amivel próbálkoztam a múltkor is. Ugye ez a kis 2 incses Mustad sad, ez a pedültél, és még van itt pár okosság, ugye ebből a 3 incses, meg ugye a már bevált körlitél. Szóval top 3 tesztelés itt a mai napon is. Remélem, hogy a sügereken kívül lesz itt más jelentkező is. Kezdeni ugyanúgy itt fogok a vasúti hídnál, és most a cél a csobogóig, vagy az Y-ig tényleg felfedezni, hogy mi itt a sztori, mi változott, vagy esetleg, hogy mi történt itt azóta. Szóval Zagyva, musztátcsali teszt, aztán nézzük meg, hogy mi van a vízben, mondom, én is tök kíváncsi vagyok. Na, veszem elő itt a botot, aztán induljon a peca. Ahogy mondtam is, itt akarok kezdeni. Itt a híd alatt, hát ha valami sügerentyű, vagy bármi lakozik itt még, aztán utána megyek arra a fölfele. Itt a kis hajuszínű ZTL Minnow az első játékos, amivel próbálkozok. Ez a kis trapéz alakú farok, meg ez a 2 incses méret, szerintem jó lesz itt sügérre. Viszont itt, hogy megnézem a vizet, kristálytiszta az egész, ugye. Tehát volt már lehűlés is. Brutál jó cikcakban vered ennek a csalinak a farka. Ugye ebbe ez a cseh meg a titok. Itt tényleg tök jó ilyen, na most volt egy jó ütésem, tök jó ilyen cikcakban vered a farka. És emellett még bevillan, ugye a test is. A Nagykunságin ezzel a mérettel már ugye fogtam sügeret, meg kövest. Az Zagyván a múltkor nem volt erre idő annyira. Bár ott a Tiszatorokban próbálkoztam vele. De ott inkább ezek a twister farkú, ezek a curly tail, meg ugye a Mansnek a twistere volt, ami eredményt hozott. Hát, hogy egy kicsit ugye sok lesz itt most a 3 grammos súly. Ezt mindjárt változtatni kell, meg könnyíteni kell, én inkább úgy gondolom, mert a múltkori alkalom óta még kisebb itt most a víz, úgy néz ki, és még ez a 3 gram sok ide. De az is lehet, hogy a hidegek miatt, meg ugye a lemenő víz miatt már eltűnt innen a hal. Keszeget is kevesebbet látok, az tény és fix, hogy a múltkori alkalommal itt azért még láttam cikázni a küszöket, meg a sneciket, tényleg itt a híd alatt. És azokon a sneciken állt ugye a sügér is. És most ugye ők is kevesebb számban vannak jelen, én igencsak úgy gondolom, meg úgy érzem. Bár ott mintha lett volna valami.
meg kicsit, mintha a növényzet is átrendeződött volna. Tényleg pár hete nem jártam már erre. És ugye ahhoz az állapothoz tudok viszonyítani. Dobok még egy kettőt, aztán csalicsere lesz ebből. Szerintem már sok lesz a súly, ide most ez a 3 g. Egy kapásom volt, de lehet, hogy ez opfos lesz ez a sztori. Na, csalicsere, aztán jövök vissza. Nézd, bár azt mondtam, hogy a másik irányba indulok el. Emlékeimben úgy emlékszem, hogy itt van még egy hely itt a kanyarban, amit úgy gondoltam, hogy ha engedi a növényhelyzet, meg itt a növényzet, hogy akkor megdobok. De itt a növényhelyzet lehet, hogy ezt most annyira nem fogja lehetővé tenni. Nem voltak már pedig itt hidegek. Ami azt hittem, hogy kicsit megbontja itt a dolgokat. Bár ott lehet, hogy van egy kicsit pici rés a pajzson. Talán. Itt látjátok, itt aztán egybefüggő nagy semmi. Hát nem tudom, hogy majd jön itt a tél. Hogy a tél hoz, mit visz. A növényből azért igyekezhetne egy kicsit elvinni. Mert így nem tudom, mi lesz velünk. Hát meg egy jó nagy áradás kellene itt, igazából azt tudná ebből kivenni adott szinten. Egy jó nagy áradás, és az egy kicsit talán meg tudná pucolni itt a dolgokat, és talán egy kicsit tudna menteni a helyzeten. Hát itt kacsák vannak. Bár ha az a kacsa nem lett volna, akkor itt lehet, hogy egy kicsit itt jobb lett volna itt a helyzet, de szinte látjátok, az egész ilyen. Ott látok valamennyi keszeget, de hát itt van valamivel nagyobb víz, meg látjátok ott valamennyi keszek, hogyha a kamera visszaadja. Eközött ugye bújhat, meg sügér. Erre azért még merem mondani. Erre a múltkori pecának, meg a múltkori helyzetnek is ugye az volt a lényege, hogy ténylegesen ott volt a híd alatt tömegesen a keszeg, meg a különböző táplálékkal a sügérnek, és akkor ugye azon állt. Hát dobok itt még párat, aztán megyek a terv szerint a másik irányba. De annyira nem sok víz. Meg vízfelület van itt, ami engedi itt a pecát. Ez a növényzet pedig csukának amúgy. Ha maradt benne csuka, akkor annak azért eléggé jó élettér. De bár egy jó áradás, ha lenne benne, akkor ilyen offset horgos, swimbait-es megoldással
akár castingbottal, ez lehetne jó peca, de szerintem itt annyira ez nem sok jóval kecsegtet itt a mai napon. Na mindegy, nem szabad feladni, aztán hátha. Na, megyek a terv szerint visszafele, aztán ha lesz valami okosság, vagy tényleg végre hal, akkor bejelentkezem. Na let's go, csobogó fele. Egyel kisebb, de meg is ette a farkát a csalinak. Hát ez benne van. Közben itt az a sügér után jöttem itt a cél fele. Ugye cseréltem is csalit itt erre a sárga pedültérre, és erre is volt az a sügér, és raktam ugye kisebb súlyt is, meg kisebb a víz, ugye 2 grammot. Hát látjátok, vagyis hát látjátok, hogy mit nem láttok, mert sok helybiza nincsen, ezt ugye hozzá kell tenni sajnos. Fú, de rapszódikus lett ez a pálya. Hát, csináltam ugye erről egy adást, hogy hova lett a víz. Hát én igazából erről már nem nagyon akarok okvetést csinálni. Csináltak ugye különböző gátakat, meg különböző kövezéseket. Ez már ugye más téma. Hát nem nagyon akar eltűnni minden a mocsár meg a dzsungel. Hát a túloldalon pecáznak. Kíváncsi vagyok, hogy itt lesz a hely, hogy lesz-e valami pecázható sztori. Ha nem, akkor még megyek arra fölfele, és ott megpróbálok egy pár helyet bepécézni. Egyelőre annyira nem bíztató a dolog. Ez van. Na, hát itt ilyen a helyzet a csomagolónál. Esetleg idegenileg egyet sügyerek, de annyira nem egyszerű a pálya. Na, a csalicsere után is ez a hely is halott, hát annyira nem egyszerű a kijutás, de ki kell jutni. Ez pedig megszenvedek a halakért, de most valahogy nem a legjobb állapotában van ez az agyva. Küzdelmes minden fal. Ezért nyugságival jobban jártam volna a mai napon. Itt a köveken kell itt megharcolni mindenért. Hát pedig ez is jól néz ki, ugye szembe. Itt talán egy kicsit több víz is van. Ha az a kő az olyan stabilnak tűnik, tehát így felfele szembe dobva
az annyira nem szokott jó lenni, de hát, ha itt a Nádas mentén egy sügér, vagy most tényleg akár bármi, ott tud lenni. A múltkori állapothoz képest, amikor jártam erre, akkor ugye telibe ez a zöld békalencsével volt ugye benőve az egész, ahhoz képest egyáltalán most jobb a sztori, de nem az igazi ez, én azt mondom. Nagyon be van nőve, és ahol meg engedi, hogy a pecátot meg vagy sekély a víz, bár most itt erre szemben már jobbnak tűnik amúgy. Na most mintha lett volna valami kisebb csípés. Na itt most az egy sügeremmel küzdök. Mondom, itt most már ugye hűl az idő, én a csukát is jobban belegondolom bárhova. Na és lehet, hogy köthetem a fluorokarbont a csukás gondolatok helyett. Nem, kiadta szerencsére. Nem úgy kecsegtetőnek néz ki a pálya, de sajnálom ez annyira nem tűnik halasnak. Na mindegy, próbálkozok. Mert visszakerült itt a mezesi. Már látjátok, erre már több a víz. De egyelőre az élet a vízben annyira nem hozza a vártat. Próbálkozok, dobálok, aztán vallatom itt még az agyvát. Hát nagyon nem egyszerű a peca. Itt már most volt pár kapásom, és felraktam azt a rettenetet, ami már egy másik pecán is kihúzott, ugye, amikor fönn voltam ott a kőhídnál, ugye ez a kis curly tail, narancssárga színben, ugye ez egy féreg testű és tiszter farkú csali. Hát most nagyon-nagyon nem egyszerű ez az agyva, de végre megvan az első. Mondom, itt már most voltak kapásaim, most már jól elsétáltam erre az Y fele. Nagyon nem egyszerű a peca, de legalább most már egy sügerentyű tiszteletét tette. Nagyon kis, ilyen virgonc, tényleg brutál szép színezettel. Én még mindig nekem ő a kedvenc halam, bármekkora nagy süllőt is lehet fogni, nem nagyon szép kis sügerentyű. Aztán egy gyors fotót lövök, mert hát ha nem lesz több jelentkező, aztán még egy fél órát bóklászok itt. És itt a csali, ami már itt tényleg ebben a musztát csomagban ez fogyott el legjobban. Ez a curly tail ebben a narancssárga színben. Hát, most vagy a tónusa, vagy a kialakítása. De ezt teszik a halak. Itt lehet itt csillabizálni. Ezt teszik a halak legalább, aztán tényleg talán merem állítani, hogy amiket eddig próbáltam, azok közül ez volt az, ami talán legjobban bevált, és azt mondom, hogy ezt szívesen teszem, meg nagy reményekkel teszem kapocsba. Most, hogy itt a narancssárga szín vagy a forma, a narancssárga szín is szerintem egyedi, meg a forma is, ahogy már mondtam egy előző adásban is, azért ilyen hosszabb féregtestű csalik vannak a piacon, tényleg több gyártónak. Meg Japánban is ez a forma divatos,
sőt még ennek a nagyobb tesója is, ugye fekete sügérre, de Magyarországon ilyennel én azt mondom, hogy kevésbé találkoztam. Szóval, tök mindegy, a lényeg, hogy működik, és kihúzott itt ismét a csávából. Nagyon nem egyszerű ez a mai nap, egy hidegfrontban, egy őszi hidegfrontban vagyunk. Ugye lehet erről sok mindent mondani, hogy ugye mire jó a hidegfront, hogy a pontyra, azt tudjuk sokan, de itt az őszben ugye a hidegfront az nem mindig opcionális, meg nem mindig pozitív. Ugye egy nyári hidegfront, meg egy ilyen őszvégi hidegfront azért nem egy a kettő. Ugye ilyenkor egy meleg front tud talán jobban hozzáadni a halakkapó kedvéhez. Na de hát ez van, se baj. Meg hát ez az agyva szakasz se az igazi már sajna. Én inkább ezt is belemondom a történetbe problémaként. Ugye annyira azért ez már nem egy halas szakasz. Hát ugye, ahogy mondtam az adás elején is, hogy nagyon-nagyon kellene itt egy áradás. És ha lenne egy áradás, akkor azért a Tiszából felúszó halmennyiség azért jobbá tudná tenni ezt a szakaszt. Egy sügér ezek szerint van még, de biztos van egy ilyen bónusz csuka is amúgy. De azért ez régen sokkal halasabb volt. Meg hát mondjuk ki, hogy élménydúsabb szakaszok közé tartozott ez is, mint ahogy a belvárosi, de hát ez van. Na, ha lesz még hal, akkor hát ha tudok még itt valamit mutatni. Mondom, itt a Y-ig szerintem felsétálok, aztán hát ha sikerült még bele botlani valami tüskés hátú jószágba. Ha nem, akkor pedig sétáltam egyet. Elég fura fejrázása van. Lehet, hogy megvan a csukánk, amit mondtam, meg eléggé oldalasan is megy. Szóval lehet, hogy csuka van itt a horgon. Úgy van. Körlítél még mindig, de próbálok a lehetőségeimhez mérten finomkodni. Mert nem vastag a fluorokarbon, meg nem vastag a történet, de csuka. Hát nem nagy csuka, de remélem jól akadt és jó szájszélesen, megpróbálom finoman kifinomkodva kivenni a csukát, és itt most a legrosszabb helyen megy be, ide alánk. Ennyire nem is csúnya. De hideg frontba. Annyira nem is rossz itt az agyván. Jaj. Van itt békalencse, van itt hínár. Minden, aminek nem itt kéne lenni. Hát beleállt a növénybe, néz ki. Na most ez vagy sikerül, vagy nem. Ezt a csuka megvan még. Annyira sok itt ez a lencsés, kínáros növény, hogy nem merem annyira erőltetni. Az szép csuka. Az agyvához mérten. Még lehet, hogy castingozni kellett volna. De jó szájszélesemetet nézzétek, bár ez bármikor el is mehet, ameddig itt játszok vele, de
Nagyon jó szájszélesen akadt ugye a vékony kuróhoz mérten, ugye ez itt a szerencsém. Most kéne valahogy egy kicsit üljön fel a lencsébe. Na, talán most. Megvan. Na, hát ő aztán hozta a dzsungelt magával. Na, mindenit neki. Hát igazi zagyvai dzsungelcsuka. És a szájába, ha a növényben még megtalálom, akkor ott lesz a kis sárga kis musztát körlitél. Na, kibogozom itt a dzsungelből, fotózok egyet, aztán mehet vissza az útjára. Na, csak laknak itt még csukedlik. Na, hát itt van a csukedli, és ott van még a kis körlitél a szájában. Itt az volt nagyon nagy szerencsém, látjátok, hogy tényleg nagyon jól szájszélesen akadt. Na. Nagyon jól itt porcot fogott ez a kis 3 grammos musztát horog, amin ez a kis körlitél csali volt. Hát hozta magával tényleg az összes növényzetet, ez a krokodil, de menjen is vissza. Ez most annyira nem lesz elegáns, de megpróbálom beljebb dobni, hogy ne itt a lencsébe akadjon bele. Fú, egy kicsit megharapott, meg hosszabb háló kellett volna. Kicsit megpróbálok megmosakodni itt a lencse ellenére. Na, hát csak vannak itt még csukák, működik a csali, nem csak sügerek vannak, szóval tök örülök itt ebben a hidegfrontban ennek a csukának. Na, kezet mosok, aztán megy tovább a peca. Hát itt a szösszenetben gyorsan, tényleg itt a felszerelésről. PE2-es 0,235-ös Seagull Grand Max FX előkén van fönt. Ugye sügerekre számolok inkább, azért raktam őt be. Most itt, bár nagyon szerencsés volt, mint láttátok is itt előbb az akadásom, szóval lehetett volna ez rosszabb végkimenetel is. Tényleg, ami még itt szerintem kulcs volt, az itt a 3 gram. Ahogy mondtam is ott, ahogy kezdtem a pecát a híd elején, hogy ott ugye nagyon sok volt a 3 gram és leakadoztam. Itt viszont már egy picivel mélyebb vízünk van, és a picivel mélyebb víz az azért nem horror mélység, de ide kell a 3 gram, egy ilyen Ultra Point Volgic headet raktam fel ugye a musztattal 6-os méretben, és erre a 6-os méretű fejre, ez a 2,5 incses kis musztat kördítél került föl most itt a horog végére, szóval itt ennyi volt a bot és a minden mellett itt a úgymond a utcsó fél méter. Tényleg látjátok, a csali ennyi. Itt azért azt viszont már észre lehet venni, meg azt ki lehet mondani, meg lehet állítani, hogy leterhelt a pálya, meg itt ez a hidegfront, meg ez a frontos időjárás, ez annyira nem tesz jót itt a dolgoknak, és tényleg nem egyszerű a peca, mondjuk azt, és mondjuk így. Na, dobok még egy keveset, itt elmegyek szerintem az Y-ig, amennyire engedi a helyzet, aztán meg amennyire engedi a helyzet és az időjárás, azért most már nincs az a nyár végi nagyon jó idő, de most még azért jobb, mint télen, szóval dobálok még egy jó fél órát, aztán meglátjuk, mi sül még ki belőle. No, ezzel a hínárcsomóval szerintem elköszönök.
És elindulok visszafele. Jó peca volt, de kicsit most már feltámadt a szél is. Tényleg itt az Agyván. Megnéztem még itt egy pár helyet, de onnan itt a szél, meg tényleg itt a vasárnap este véget itt abba hagyom. Jó peca volt. Itt a mai nap az agyvai sikercsalia, ismét ez a curly tail lett, ugye narancssárga színben. Próbáltam meg egy pár csalit, kapásaim voltak, szerintem ilyen kisebb sügerektől, szóval nem volt itt ez rossz peca. És ahogy megyünk most már bele lassan a télbe, azért értékelni kell minden halat, főleg így partról, meg ilyen leharcolt pályáról. Én még azt hozzátenném, meg kiemelném, hogy a leharcolt pályát. Na de hát ez van. Ja. A pecáknak most már a kulcsa itt a finomkodás, főleg partról. Egy csónakból más lenne a szisztéma, ott azért vastagítanék, ilyen gödrökben, megakadóban, stb. De ennek a parti pecának én még most is azt mondom, hogy ez a kulcsa, a vékony fonocsinor, a jó minőségű fluoró, meg ezek a apró kis csalik. Bár ahogy megyünk bele a térbe, majd nálam is előjönnek itt a nagyobb csalik, de az egy tök más peca lesz, nem ez az agyvai szösszenet. Az a csuka, az nagyon kellett, meg az jó volt itt a végén. Szerencsés volt az akadásna, de ilyen a peca. Na, köszönöm a figyelmet, én még visszasétálok itt a vasúti hídig. Jó peca volt, bár most már egy kabát is majd lassan elkér. Na, köszi a figyelmet, legközelebb találkozunk, sziasztok!